Sziasztok! Gondolkodtatok már azon, hogy mi van, ha a fenntartható jövő kulcsa nem abban rejlik, hogy megváltoztatjuk a világunkat, hanem hogy építünk egy teljesen újat. Kezdjük is egy filmmel, ami biztos mindenkinek beugrik, a Matrix. Na most az az alapötlet, hogy az emberek lényegében csak elemek a gépek számára. Hát tudományosan nézve ez teljes képtelenség. Komolyan, rengeteg, de rengeteg hatékonyabb módja van az energiatermelésnek. De fordítsuk meg egy kicsit a dolgot. Mi van, ha a Matrixot mi magunk, emberek hoztuk létre? Ha az egész szimuláció nem egy börtön, hanem egy kétségbeesett menekülési útvonal egy rombokban heverő földről. Gondoljunk csak bele. Egy önkéntes visszavonulás az emberiség aranykorába, mondjuk a 90-es évekbe, pont azelőtt, hogy minden elromlott volna. Oké, persze, ez csak egy fiktív forgatókönyv, de egy olyan, nagyon is valós problémára világít rá, amivel ma mindannyiunknak szembe kell néznünk. Hát itt van ez az alapvető ellentmondás. Az egész globális gazdaságunk a folyamatos, végtelen növekedés elvére épül. Ugyanakkor egy véges bolygón élünk, ahol a források nem végtelenek, és az ökoszisztéma is elég törékeny. Ez a kettő egyszerűen nem fér meg egymás mellett. Ez a mi korunk nagy fenntarthatatlan konfliktusa. És akkor most mi a teendő? Hogyan oldjuk fel ezt a dilemmát? Alapvetően két út áll előttünk, legalábbis a hagyományos gondolkodás szerint. A baj csak az, hogy mindkettő zsákutcának tűnik. Az egyik a techno-optimizmus. Bízzunk benne, hogy majd feltalálunk valamit. Aszteroida-bányászat, fúziós energia, marskolóniák. Szuperül hangzik, de ezek vagy évtizedekre, vagy akár évszázadokra vannak tőlünk. A másik út a nem növekedés. Lényegében az áldozatvállalás. Fogyasszunk kevesebbet, adjuk fel a modern kényelmet. Ez viszont lássuk be, teljesen szembe megy az emberi természettel. Arról nem is beszélve, hogy olyan globális összefogást igényelne, ami eddig láttuk, hogy mennyire működik. Na de mi van, ha van egy harmadik út? Mi van, ha nem is kell feláldoznunk a vágyainkat, ha csak el kellene választanunk őket a fizikai fogyasztástól? Ez a gondolat vezet el minket egy sokkal, de sokkal radikálisabb megoldáshoz. Jó, akkor nézzük is meg közelebbről ezt a központi ötletet. Vágjunk bele. A logika valójában pofon egyszerű. Mi a probléma? Az, hogy a fizikai erőforrások túlfogyasztása tönkreteszi a bolygót. Oké. Mi a megoldás? Helyezzük át az emberi élmények és vágyak nagy részét egy virtuális térbe. És mi az eredmény? Elérjük a fenntarthatóságot, mert minden vágyunkat ki tudjuk elégíteni annélkül, hogy a valódi világ erőforrásait felélnénk. De oké, hogy is néznek ki egy ilyen világ a gyakorlatban? Milyen érzés lenne? Mert ez általában nem az áldozatokról szólna. Sőt, lehet, hogy ez maga lenne az utópia. Képzeld csak el, megkívánsz egy tökéletes, szaftos hamburgert, megkapod az ízét, az állagát, mindent, nulla környezeti terheléssel. Utazni szeretnél, érezheted a nap melegét, hallhatod az óceán morajlását, anélkül, hogy egyetlen métert is repülnél. Mindenkinek lehetne egy csodálatos otthona, mondjuk óceánparti kilátással. És a fizikai korlátok, a betegségek, a fogyatékosság, ezek mind legyőzhetővé válnának. Bármilyen élményt átélhetsz, miközben a fizikai világ, nos, végre fellélegezhet és gyógyulhat. Gondoljunk bele, az alapvető emberi szükségletek kielégítéséhez elég lenne mindössze pár köbméternyi fizikai tér. A lábnyomunk drasztikusan lecsökkenne, és a bolygó hatalmas területeit adhatnánk vissza a természetnek. Tudom, ez még mindig nagyon sci-fi-nak hangzik, de az egész egy nagyon is mély, tudományos igazságon alapul, ami arról szól, hogyan is érzékeljük mi a világot. A helyzet az, hogy az agyunk soha, de soha nem tapasztalja meg közvetlenül a valóságot. Sosem. Csak elektromos jeleket kap az érzékszerveinktől, a szemünktől, fülünktől, és ezeket értelmezi. Na most, ha egy számítógép tökéletesen képes utánozni ezeket az elektromos jeleket, akkor az agy számára az élmény teljesen megkülönböztethetetlen lesz a valóságtól. Sőt, menjünk tovább. Az agyad lényegében már most is egy saját maga által alkotott szimulációban él. Igen, jól hallottad, amit te most világnak látsz és érzékelsz, az valójában egy a koponyádon belül létrehozott, irányított hallucináció, ami a bejövő adatokon alapul.
És itt a lényeg. Egy ilyen szimulált valóság létrehozása nem csak egy újabb kütyű lenne. Ez lehetne a végső szupertechnológia, a tudomány igazi szent grálja. Egyetlen áttörés, ami egyszerre számtalan problémánkat oldhatná meg, azzal, hogy végleg szétválasztja az emberi élményt a fizikai erőforrások fogyasztásától. Szóval felmerül a kérdés. Készen állunk arra, hogy felépítsük a saját, jobb valóságunkat? Mert lehet, hogy a valódi választás már nem a valóság és a szimuláció között van, hanem a szimuláció között, amit a fizika véletlenszerű törvényei adnak nekünk, és egy új, általunk teremtett valóság között, ahol mi határozzuk meg a szabályokat, egy jobb, fenntarthatóbb létezésért. Ezek a gondolatok egyébként a Simulated Reality című könyv, a valóságon túl a szimuláció mint a fenntartható jövő kulcsa című fejezetén alapulnak. Ha szeretnétek mélyebben is beleásni magatokat a témába, akkor jó hír, hogy a könyv ingyenesen elérhető a Google Play könyvekben. A linket, ahogy szoktuk, megtaláljátok a leírásban.